Folytatódik 8 napos utam, amely 3 országon át délről észak felé vezet. Nagypéntek reggele van, és indulok tovább ezzel a szép kék busszal Andorrába. A hegyvidéki adó- és síparadicsom 22 000 lakosú fővárosa, a két hegyvonulat találkozásánál fekvő Andorra la Vella, Európa legmagasabban fekvő fővárosa. Megérkeztem Andorrába, 1014 méteren vagyok, itt a fővárosban, Andorra la Vellában, éppen a Kékestető magassága ez, és innen indulnak a hegyek 2, sőt majdnem 3000 méterig. Andorra az a hely, ahol azt hiszem, hogy a magyar szív egy kicsit nagyobbat dobban, hiszen az andorrai válogatott mindössze egyszer győzedelmeskedett fölöttünk, és legutóbb is ugyan eléggé erőnket megfeszítve, de mégiscsak sikerült legyőzni őket diadalmasan. Ezt az országot, ezt a közel 80 000 lakosú államot, ahol a nőknek is van választójoga 1970 óta, illetve 1993-tól kezdve tagjai az ENSZ-nek, szóval őket 6 alkalomból 5-ször diadalmasan legyőztük. Úgyhogy Andorra, én azt mondom, szépek a hegyek, szép a természet, de labdarúgásban sehol nem vagytok. És hát mondanom sem kell, hogy Andorra még sohasem jutott ki az Európa-bajnokságra, ami nekünk sikerült, pedig egy komoly európai nemzetről van szó, hiszen az ország területe majdnem eléri Budapest nagyságát. Andorrát vámmentes boltjai a mindkét szomszéd felől, azaz Spanyolországból és Franciaországból áradó bevásárló turizmus célpontjává teszik. Nagyon izgatott vagyok, 4 féle térkép van a zsebemben, megterveztem itt a napot Andorrában. Először a parlamenthez megyek, hiszen akik ismernek, tudhatják, hogy ez a kedvenc szórakozásom, mindenütt megkeresni a parlamentet. Itt is vagyok közben előtte, ez az új parlament épülete, itt dolgoznak az andorrai képviselők. A zászló, ne tévesszem meg senkit, nagyon hasonlít a román zászlóra itt, de ez az andorrai nemzeti lobogó. És ha megfordulok, akkor már is itt vagyok a Casa de la Vall előtt, amely a történelmi parlament volt. A parlament 3 évszázadon át ebben az 1580-ban épült katalán nemesi családi házban működött, az 1700-as évektől kezdve folyamatosan. Itt vagyok az ülésteremben. Európa egyik legrégebbi parlamentje az andorrai, 1419 óta működik. Ebben a teremben 1701 és 2011 között üléseztek a képviselők. Középen a miniszterek, a kormánytagok ülnek az asztalnál, körülöttük pedig az akkor még 28 képviselő a templomi kórushoz hasonló elrendezésben. A terem túlsó végében lehet látni a jelenlegi 2 államfő képét. A francia elnök, illetve a katalóniai Urgell város püspöke. Az ország államformája ugyanis alkotmányos binarchia, hiszen nem egy államfője van, hanem 2 történelmi okokból. A 13. században ugyanis ez a 2 hűbér úr, az urgelli püspök, illetve egy francia gróf versengett az andorrai völgyekből befolyó bevételekért, és a béke fenntartása érdekében a mai napig felváltva gyakorolják az államfői jogokat, ugye most már nem hűbéri jogokról van szó. A tanácsterem túloldalán a házi kápolna található.
A mini állam közigazgatási egységeit egyébként ma is parókiáknak hívják. Andorra területe 7 parókiára oszlik. És közvetlenül az ülésterem mellett található a konyha, amelyet még az 1930-as években is használtak, hiszen a képviselők itt étkeztek, és munka közben bizony megéheztek. Egy hatalmas tűzhely, ennek a kis konyhának a közepe, elég sötét itt a kémény, de azért megmutatom, magasan van egy kürtő, egyszerű berendezés, hiszen itt minden hegyi kőháznak legfontosabb része a konyha a Pireneusokban. Itt pedig egy kép arról, hogy a képviselők a hagyományos öltözetben hogyan étkeztek. Az épület földszintjén pedig az egykori bírósági tárgyalóterem látható, hiszen elfért ebben az épületben a bíróság is. Itt fönt a hegyoldalban a város fölött van egy remek sétaút, egy kis patakkal, ahonnan az egész várost be lehet látni. Alattam Andorra la Vella, a főváros, és magasan fölötte pedig hósapkás hegyek. Ajánlottak egy tavat, amelyet megpróbálok fölkeresni. Állítólag egy ingyenes buszt kell kérni, amely oda elvisz, de nagyon a lábom elé nézek, hogy nehogy kitörjön a bokám, mert Andorra nem tagja az Európai Uniónak, az egészségbiztosításom itt nem érvényes. De se baj, legalább az ebéddel nem kell az időt húznom, hiszen nagypéntek van. És valóban, Andorra egyik parókiája ingyenes taxit működtet, amellyel a magasabban fekvő kirándulóhelyekre lehet eljutni. A gyönyörű túraútvonalak, via ferráták mellett nem messze van a világ leghosszabb, több mint 5 kilométeres nyári bobpályája is. Valóban megérkeztem ehhez a tóhoz, 1700 méter magasan, néhány havas csúcs körül. Gyönyörű. Találomra indultam el az egyik jelzésen lefelé. Itt is vannak bogárhotelek, gyönyörű leírással. Bár én azt hiszem, hogy a mellette levő edényben több bogár van. Nem tudom, hogy a madárcsicsergést lehet-e majd hallani ebben a nagypénteki csendben. Teljesen alpesi környezetben vagyok, fenyvesekkel, hósapkás csúcsokkal, alpesi legelőkkel, mintha nem is Franciaország és Spanyolország között lennék. Hát nem gyönyörű ez az ösvény? Sietek, csak elmondok még egy gondolatot, ami eszembe jutott, mert lassan szürkül, nehogy itt érjen a nagypénteki éjszaka.
De arra gondoltam, hogy valahogy ez a földi élet, ez a Mennyország felé vezető élet is egy kicsit olyan, mint ez az út. Vannak nagyon rossz részei, nem csak örömökkel vannak kikövezve, meg nevetéssel, hanem szenvedéssel, meg botlásokkal, meg kövekkel. De miközben mész rajta, az egész a javadra van. A jó levegő, a mozgás, eléggé szenvedős néha, de hogyha képes vagy ezen túlmenni ésszel, hogyha leküzdeni és nem leragadni és megállni és szídni a köveket, hanem mész tovább, akkor a végén nagy-nagy öröm vár. Úgyhogy remélem, hogy az én napom is így ér majd véget. Lejöttem a hegyről, újra itt vagyok Andorra la Velljában, hát itt egészen más a hangulat, mintha nem is lenne nagypéntek. Óriási tömeg, vásárlás, a húsvéti szünetet mindenki igyekszik kihasználni, pedig este 8 óra van, ki gondolná? Szállást az ország másik végén, a francia határnál félórányi busztávolságra foglaltam. Az utolsó busszal mentem, amely jókedvű síelőket vitt haza. Ezen a vidám buszúton eljöttem az ország egyik végéből a másikba, most itt vagyok a francia határnál. Olyan, minthogyha Újpalotáról valaki busszal elmenne mondjuk Kelenföldre, 50 percig tartott az út, és megérkeztem ebbe a délben foglalt egyszerű szobába. Én már kinéztem ott szemben az ablakon, holnap reggel mutatom meg, hogy mit láttam. Úgyhogy mindenkinek jó éjszakát!